Na, sziasztok srácok! Ebben a mai videóban nem érhetek zöld színhez a Stumble Guys-ból. Szóval nézzük. Hát szóval akkor srácok, menjünk egy blogdashre, ilyen blogdash eventet, és nem érhetünk zöldhez. De hogyha mondjuk a blokk azok számítanak, de hogyha már zöldhez spawnolounk, az nem számít, meg hogyha a skinhez érünk, az se számít. De hogyha mondjuk bepingelek és ráérek a zöldhez, az sem annyira. Na de hogyha nagyon lassan a játék, egy picit lelassult, és beleérek a zöldbe, az már számít. Mert az már az én gépem hibája. A ping az nem. Az az es hibája. Na, blogdash... blogdash Legendary. Szóval... remélem nyerni azért fogunk. De... nem hiszem a... jó, ezt nem látta senki. Szóval srácok, mehetünk is az első körbe. Ja. Már tölt. Szóval már tölt be. Szóval bent is vagyunk. Jó. Ne! Hát... jó, ráértem. Istenem! Jó, mindegy. Isten, ez egy villám, meg ilyenek. Ez egy dobókocka, meg hogy még. Az első fal már zöld, na az már egy bunkóság. Bocsánat, tudom. Hányszor jön blogdash Legendary? Nem baj, csak egy furcsa nekem. Na, most már jó, nem zöldre kezdünk. És valakit ki kellene boxolni. Már villámoznak, szóval következő emót az már villám lesz. Már ekkorát ér a villám? Na jól van. Jól van, ez már tényleg egy akkor egy bunkóság. Jó, a következőt nem nyerjük, majd menjünk egy sima fejt. Na szóval, itt is vagyunk. Nossa. Jó. Most az zöld volt? Már nem néztem. Szerintem nem zöld volt. Jó, hogy ez zöld volt, az van miért. Mert nem tudom, hogy azt most nem néztem. Na de... kék. Na ez a fal már zöld lesz, mondtam én. Jó. Jó, nem értem hozzá! Nagyon közel, jó. Nagyon közel mennek a blokkokhoz, azt akartam mondani. Így, zöld. Ne. Jó! Ez szerintem ráért, de... írjátok rá, hogy ráért. Írjátok le a kommentben ráért. Igen, erre a pályára gondoltam, hogy ha itt zöld, ez nem számít. De ennyire ide is ugrálhatok, már ez sötét zöld. Nem! Jó! Én sötét zöldre ugrok csak. Mi? Mi nem vetődött? Jó, menjünk még egy utolsót.
Végre már blokkdes. Blockdash. Na ez már ez így már. Annyi a baj, hogy mindenki már bosszolódik. Tehát igen. Nice. Szerintem jó van. Aki megint leboxol, az nem tudom kivel van. Meg szerintem nem ez boxol, de... Jó, megint egy sima plate. Menü, most ez a nap. Na végre valami race to finish. Turtle Tumble, na. Ezzel nagyon régen játszottam. Hát jó, azért nem rég jött be, de ez csak kb. Kétszer játszottam ezzel. Nem tudom. Már leesek. No de... Jó. Ne! Ó, Istenem. Így. Na, így kellett ez. Ne, ott volt egy levágás. De nem baj. Ez egy levágás? Nem biztos. Nem tudom, na de... Így. Jó. Most hiány. Jó. Jó. Mi? Már ez is olyan mindig kimisszerít, szóval... Jó, még egy utolsó kör. Aztán majd valamit nem tudom. Na, de nem annak örülnék. Mehetünk is egy kört. Super Water Park. Na, itt van amúgy, aha, ott már van is egy zöld. Wow! Wow! Nem áll. Jól toltam. Na, mehetünk is. Valahol ott van zöld. Nem, most ott volt. Szóval ott van zöld. Szóval de nem kellene rámenni, csak nem tudom, most még ráértem a zöldhez. Ott van, hogy nem érhetünk rá a zöldhöz, nem tudom, hogy be tudom azt vágni. Szóval ott is van, az már így közel van. Oda nem érhetünk, de másra igen. Nice! Ez jó volt. Na, ezekhez már nem is érhetünk. Jó. Nos, ja. Hát, ez nem tudom, hogy hozzáérte. Ne, jó, pont mindig a barnára érek. Na, itt már meg kellene nyerünk az első kört, ezért kötelező kellene. Nem nyerjük. 5-en beértek, én még egyszer se. Nice! 10-re beértem. Hát vagy ilyen 8-ra, 9-re. Nézzük. Sajnos kiestem. Na, Jungle-ról itt van azért sok zöld. Szóval ettől féltem ettől a pályától. Amikor mentem be a playba, akkor már így tudtam, hogy valami Jungle-ről itt lesz. Igen, itt is van.
Jó. Jó. Ára nem szabad rálépni, nem is értem. Most dobtam rá. És harmadiknak be is érek kb. Harmadiknak, jó. Végre bent leszünk a döntőn. Na szóval... Ne! De mindegy, az nem ért, de akkor most trambolinokra kellene ráérni. Ami sikerült is. Közben nem figyeltem a pályát, és így affoltam. Jó. Jó. Nem lehet megállni a bosszal se. 2 másodperccel meg lehetett, hogy 2 perccel. Jó. Iratkozz fel. Ez is nagyon kellett. Ha nem akartok, hogy ilyen boxot kapjatok, akkor iratkozzatok fel. Azok mit csinálnak? Gyere. Nem lesz, akkor megyek. Most így előre megyek, de már nagyon nem lesznek Jó, nem. Ez a szarjáték. Jó. Janci vagyok, és én beszartam egyáltalán, szóval lehet látni, hogy ilyen bugyiba vagyok, meg ilyenbe.